Abban a podcastben, amelyikben én szerepeltem, a munkahelyi zaklatás témaköréből egy picike kis szegletet és egy picike kis torta szeletet mutattunk be. Azért érdekes számomra ez a téma, mert bár hála égnek engem elkerült ez a probléma, de nagyon-nagyon szűk körben, az én baráti családi körömben volt egy ilyen történet. És bizony több mint 30 éven keresztül mi ezt nem vettük észre. Azért, mert az illető még a családja előtt és a barátok előtt is szégyelte, eltitkolta, úgy gondolta, hogy ő a hibás. Ő tett valamit rosszul. Ő nem úgy viselkedett, hogy elkerülhette volna ezeket a történéseket. A titok az megbetegít, ahogy ugye ebben a kis történetben, vagy ebben a kis etüdben is elmondtuk, és az állandó rettegés, az állandó titkolózás, az egy olyan belülről fakadó, mély stresszt hoz létre az emberbe, ami aztán lehet, hogy végeredményben, vagy a legvégén gyógyíthatatlan. Azt kívánom, hogy az Áldozatsegítő Központ munkája az mindig és minden körülmények között eljusson azokhoz az emberekhez, akiknek szüksége van rá. És merjünk kérni segítséget. Mindenki számára van segítség.